Egy csapat pesti bringás megunta az elszemtelenedett kerékpártolvajokat. Rejtett műholdas jeladóval felszerelt csali bringával csaljuk létre a bűnözőket. Kövess bennünket hétről hétre! Ez a Tolvajkergetők websorozata. Sorozatunknak eredetileg csak 14 részt terveztünk. Miután azonban a korábbi részek hatalmas sikert arattak és 10 000-ek nézték meg minden epizódunkat, rövidesen olyan információk birtokába jutottunk, amelyekből végül elkészülhetett ez a 15. epizód. Nézőink ugyanis sorra ismerték fel az addig ismeretlen tolvajokat, és súgták meg, mi történt azokon a helyeken, ahol korábban elvesztettük a nyomukat. Így például erről a felvételről, amelyről sokáig azt hittük Imre Krisztián látható rajta, két nézőnk is közölt egymástól függetlenül, azon egy Súlyog Dániel nevű 19 éves bűnöző látható, aki pártfogói felügyelet alatt állt korábbi bűncselekményei miatt. Az 5. kerületi rendőrkapitányság rövidesen elfogta őt. Imre Slenderman Krisztián hirtelen osztódással kezdett szaporodni. Kiderült, hogy sem ezen a nagyvásárcsarnoknál készült felvételen nem ő látható, sem a Lopeuszt nem ő tüntette el. Nagyon azért nem nyúltunk mellé, hiszen a Fejér György utcai és a Corvinus Egyetem előtt készült felvételeken valóban Imre Krisztián látható. A többi Slenderman rejtélyét később oldottuk meg. A 2012-es év utolsó nyomozását is egy informátor révén zárhattuk le. December elején visszatértünk a Műegyetemre. Budapesten ugyanis továbbra is messze itt történik a legtöbb kerékpárlopás. Az egyetem rektora dr. Péceli Gábor ennek ellenére elzárkózott minden együttműködéstől velünk, mondván, hogy csak a rendőrség feladata a tolvajok elfogása. Így az E-épület mögött sumákban elhelyezett csalit nem tudtuk saját kameránkkal figyelni, csak az egyetem saját biztonsági kameráiban bízhattunk. Másnap reggel 10 óra körül kaptuk a riasztást. A bringát Zuglóban a Dürer kert hátsó kerítéséhez lakatolva találtuk meg. Egész nap vártuk, hogy a tolvaj visszatérjen, de hiába. Másnap és harmadnap sem mozdult. A kert biztonsági őreitől megtudtuk, hogy rendszeresen pihennek itt furcsa kerékpárok, amelyek 2-3 nap múlva eltűnnek. Másfél hét után már eluntuk a várakozást. Váradi Tamás zárszakértő, a Lockpicker blog egyik szerzője örömmel segített nekünk kinyitni a lakatot és visszaszerezni a csali kerékpárt. A tetten érés tehát nem sikerült. De a jeladó adataiból meg tudtuk állapítani, hogy mielőtt idehozta volna, a tolvaj 15 percre bement a közeli Tököli úton egy ház udvarára. Itt is szétnéztünk, azonban nem találtunk további nyomokat. Sorozatunk 9. részének megjelenése után egy nézőnk jelezte, ismeri a József Nádor téren elfogott bűnözőt, Antal Jánost, aki szomszédja a Tököli út 59/A-ban. Emlékeztetőül, a csali kerékpárt akkor a Széchenyi fürdő elől lopták el, és a tettenért Antal azt hazudta, hogy a Józsefvárosi piacon vásárolta. Micsoda véletlen, hogy már megint vele találkozunk. A rendőrség időközben kikérte az egyetemtől a biztonsági felvételeket, azokon egyértelműen felismertük Antal Jánost. Elhatároztuk, hogy felkeressük régi ismerősünket otthonában, de hogy megháláljuk nézőinknek azt a több 100 000 kattintást, amivel megtisztelték filmjeinket, Facebookon megszerveztük számukra az első Criminal Mess felvonulást, amelyre több mint 50-en jöttek el. Mindenki szerette volna látni, hogyan kerül rendőrkézre a bűnöző. A rendőrség sem maradt távol, a BRFK 4 nyomozója jött velünk, hogy megbilincselve elszállíthassák. A házban több lakó is felismerte fényképről Antal Jánost és megmutatták a lakását, csak hogy elkéstünk. Mindössze 2 nappal azelőtt költözött el. Aztán csak nem olvasta a felhívásunkat. Ugyan már János, a tolvajkergetők elől elfuthatsz, de el nem bújhatsz. A rendőrség több rendbeli nagyértékre zárt töréssel elkövetett lopás és orgazdaság büntette miatt már országos körözést adott ki rád. Sok szerencsét a bujkáláshoz. Ha valaki tudja, hol lakik most Antal János, jelezze a rendőrségnek és persze nekünk is. Bűnlajstromát sikerült újabb lopással bővíteni, amelyre a Criminal Mess egyik résztvevője hozott bizonyítékot. Ezt a képet a Mon Park biztonsági kamerája rögzítette néhány héttel korábban. Az ekkor ellopott kerékpár értéke 300 000 forint volt. Érdemes megfigyelni, mennyi idő alatt bánnak el a márkás úlakattal.
Hogy a Criminal Mess résztvevői tényleg láthassanak tolvajt, elindultunk velük Angyalföldre, a jól ismert Lehel út 21-be. Pár nappal korábban ugyanis megtudtuk, hogy Imre Krisztián hazaköltözött a szüleihez, de ezt elfelejtette közölni a rendőrséggel. Az információ helyesnek bizonyult, a rendőrség az egész családot igazoltatta, Imre Rita pedig sajátos stand-up comedyvel szórakoztatta az egybegyűlteket. Milyen szembesítés? Van neked bizonyítékod, hogy a mi ellen szembesít? Természetesen. Milyen bizonyítékod? Ezek az emberek mind azért milyen vannak, bizonyítékod van, könyörgök? Hát de beszéljél akkor mutasson egy embert mutasson azt, hogy ez valamelyik ember elvitt egy biciklit is. Egyet mutasson. Az interneten az összes felvétel. Akkor miért nem megy a rendőrség intézkedés? Egy embert mutasson, akkor az internetről. Ez csak egy igazolás. Miért nem hoz ide egy embert az internetről, hogy itt a Lehel út 21-ből, vagy 20-ból egy ember, hogy szépen ez a család elvitt egy biciklit. Van itt olyan ember az internetről, aki tudja, hogy ez a család elvitt egy biciklit? Hát, igen. Hát, ne hápogjatok. Te engem ne gyanúsítgassál meg, hogy én lopok, mert inkább oda megyek és elkérem, és ha jön a pénzem, visszaadom. Engem te ne gyanúsítgassál meg ilyenek, hogy én lopok. Akit tanúsítsa azt, hogy ebben a családból valaki elvitt egy biciklit, rakja ide félre a kezét. Ha látod, akkor oké, rendben. Befogom a pofám és megalázkodok, de te engem még nem láttál, akkor engem te ne gyanúsítgassál. Nos, az lehet, hogy Imre Rita személyesen nem szokott lopni, férje személyében azonban felismertük Slenderman tettestársát, akivel a Szabolcs utca sarkán találkoztunk. Később pedig kiderült, hogy ez a szintén Krisztián Kereszt nevű férfi az, akinek térfigyelő kamerával készült arcképét 2012 elején közzétették az 5. kerületi helyi labban, mint számos kerékpárlopás elkövetőjét. Menj el tanulni! Vagy menj el dolgozni! Menj el dolgozni! Nem dolgozok én soha, nem tanulok én soha. Nem. Menj el dolgozni! Jó, fejezd be! Nagyon jól tudja. Fejezd be! Kész! Köszönjük szépen, hogy megismerkedhettünk a családdal. Jövünk majd megint a következő biciklilopás után. Szervusz Krisztián, örülünk, hogy téged is láttunk végre. Sorozatunk 14. részének megjelenése után mellesleg több olvasónk is jelezte, hogy Imre Krisztián mocskosul káromkodó nővére nem először szerepelt képernyőn. Nemrég az Alekosz feleséget Kereszt című valóságsóban volt látható az RTL Klub műsorán. Hát igen, nem véletlenül hívják Szent csatornának. Becsületes foglalkozása egyébként prostituált és Kitty Cica néven kínálja bájait. A saját elmondása szerint hajnalban kelő és dolgozó Imre Rita valódi foglalkozásáról nincs információ. Megfejtődött végül a Lopeusz eltűnésének rejtélye is. Kiderült, hogy ez a tolvaj sem azonos Imre Krisztiánnal. Informátorunk szerint a neve Józsi, és Cegléden lakik. Onnan jár kerékpárokat lopni nem csak Budapestre, de Ausztriába és Németországba is. Súlyos gyomorbetegséggel küszködik, állítólag nincs már neki sok hátra. Valószínűleg azért tolta a kerékpárt, mert fájdalmai voltak. Őt tehát nincs sok értelme kergetni, de ki lehetett az orgazda? Informátorunk szerint jó helyen kerestük a Lopeuszt a Lehel csarnokban. Nem véletlen, hogy a rádiós kereső éppen itt adott erős jelet. Az orgazda ugyanis ebben a Baromfi boltban dolgozott, és ismét egy hentes volt. Amikor meglátta, hogy a biztonságiakkal keresünk valamit, rájött, hogy a bicikli után szaglászunk, és behajította azt a bontott csirkék lemosására szolgáló kádba, ami tele volt vízzel. Ezért hallgatott el a rádiós jeladó, és ezért tudtunk csak időnként kapcsolatba lépni a Spybike-kal. A Lopeuszt később szétszerelték, alkatrészeit eladták, és a vázat egy pomázi szeméttelepre dobták. Hónapokkal az eset után felkerestük azt a Lőrinc nevű hentest, aki két informátorunk szerint a kerékpárt elrejtette. Érdemes megfigyelni, milyen ideges lett a kamerától, és hogy kérdés nélkül is tudta, hogy miért érdekel bennünket a csirkemosókád. Ezt ne haragudj egy pillanatra. Hadd kérdezzelek már meg. Igen? Megmutattad nekünk a csirkemosókádat? Hogy, ugye? Csirkemosókádat? Hol? Amiben a csirkéket mossák. Azt. Miről beszélsz, te ember? Mondom, oké. Lőrinc, figyelj. Tomkert, itt ismerek ember, csak kapcsoljuk ezt a szart, légy szíves. Figyelj, Lőrinc, a helyzet az, hogy tudod, miért érdekel minket a csirkemosókád, ugye? Nem. Az a baj, segítek. Én is segítek neked, hogy hagyd az egészet, jó, és akkor mindenki jobban jár. Mert? Hát mert szerinted miért?
Mondd el! Hát de én... De mondom, kapcsolt ki. Figyelj, itt vagyunk 4 szem közt, következő helyzet. Igen? Van 2 ember. Mondom, kapcsolt ki, kapcsolt ki, nem hallgatlak végén. Kapcsolt ez a szart. Jó. Kapcsolt ki. Elérd már hőhinek. 2 ember látta Igen? a biciklit nálad. Nálam nem láthattam, nem is én. Nálam nem láthattam. Miért? Na kapcsolt, te süket vagy? Jó, akkor bocsánat, sziasztok. Viszlát kifele. Figyelj, Lőrinc. Te ne, figyelj. Először is nem is ismersz engem. Most kapcsol között Nem, az informátor ismer. Azt mondja, hát én is ismerem őt. Lőrinc. Én is ismerem őt. 2 ember, akik közül az egyik már nem dolgozik itt a csarnokban. Tudom, azt igen. mondja, hogy nálad volt ez a bicikli. És Nem nálam volt? És a ti csirkeboltotoknál jelzett. Nem igaz? Hát itt voltál bent. Itt hát voltam, de ott benn nem voltam. Te most az ajtón nem tudtam ide beengedtünk, itt állt a főnököm, és ide beengedtünk téged. És hol van a kád, amiben a bicikli Milyen volt? kád, bazd meg? Egy vizes kádba volt. Vizes kádba? Igen, bele lett rakva egy kádba. És most viccelsz velem? Nem, ezt 2-en mondták. Te itt most látsz, itt erre benéztél, mondom, tényleg vagy. Figyelj! Te megy az a szar, mondom, kapcsolt ki, hallod? De nem fejezed, de bazd meg! Én nem ahogy hívják vagyok én. Én nem a párka vagyok, így gyerek. Én nem a párka vagyok én. Nem a párka vagyok, a kis köcsög. Mondom, kapcsolt ki! Most mondom, bazd meg! Ennyi. Nem a párka vagyok én. Én szépen beszélgettem, de az a szart, én mindig fogod az a szart. Ezt szépen elmondtam, nem én voltam. Hát tudom, hogy ne. Nem én voltam. Nem mondom meg. Nálatok volt, tehát tudod, hogy Nem nálunk volt, mögöttünk a folyosón adták el. Ahol te megkérdezted azt a szart, a folyosón adták el. Kinek? És azt hittem, hogy ki adta el. Ki adta el? Hát úgy hívják, hogy Józsika. Tudom, Egy hogy- kábítószeres szarházi. Hol lakik? Cegléden. Pontosabban? Telefonszám? De most viccelsz? Még magyarul sem. Meg az meg, mert én nem vagyok itt besugó. Én elmondtam szépen most, itt nézősöz. Te szeretnél, ha valamit ellopnának tőle? Soha. És Azért küldöztem Pestről. Azért nem is vettek a brinkát, meg faszokó. Már végén már annyira be volt kábítózva, hogy a gyerekes brinkát is ellotta. igen, tudom, itt szokott dobkodni a csarnokról, de miért fedezed őt? Nem fedezem, hogy nem akarok én bajba kerülni egy faszokó miatt, akit már elküldtem én a piacra már 100-szor. Milyen bajba kerülne, hogyha lebuktatsz egy drogos? Én nekem nem mondom, hogy hol mászkál, most nem neked hol mászkál. Minden reggel ott van, ott hívják be, a Nagycsanokba. Ott van. Mert ide már nem jöhet. És akkor behozta, és láttam, hogy hoznak, és elkegettem. Menj a kurva anyába innen. Én már egyszer pofán vertem. Nem egyszer, nem kétszer. Hosszas gondolkodás után döntöttünk úgy, hogy nem mutatjuk meg Lőrinc arcát. Bár informátoraink egybehangzóan állítják, hogy nála tűnt el a kerékpár és viselkedése is több mint gyanús, ennyi idő után már nehéz lenne bizonyítani, hogy valóban ő volt az orgazda. Végül pedig ennek a tolvajnak sem maradt sokáig titok a kiléte, bár ezen a felvételen úgy tűnik, mintha hasonlítana Imre Krisztiánra, azoknak lett igazuk, akik szerint ez egy másik személy. Informátorunk közölte, hogy a videón látható tolvaj egy Pap János nevű hajléktalan, aki éjszakánként a Soroksári úti Tesco parkolójában húzza meg magát egy roncsautóban. Mi több, látta is nála a kerékpárt röviddel a lopás után, és szemtanúja volt, amint megtalálta és eltávolította róla a jeladókat, a Spybike kivételével természetesen. A füles nyomán meg is találtuk az autót a Tesco parkolójában. Az orfacsaró bűztárasztó mozgásképtelen Fiatban azonban hiába kerestük lakóját. Nincs itt. A kocsi ajtajában elrejtettünk egy Spybike jeladót, hogy azonnal megtudjuk, ha valaki kinyitja az ajtót, de erre hetekig hiába vártunk. A Criminal Minds résztvevői közül néhányan úgy döntöttek, alaposan felforgatják a roncsot, sikerült is rátalálni a jobb napokat is megélt gépjármű forgalmi engedélyére, mellette pedig számos egyéb okirat is lapult, biztosítási papírok, gyorshajtásért kapott büntetőcédula, egy Supershop kártya, és az iratokon Pap János több lakcíme. Mindegyik alig 100-200 méterre volt a nagyvásárcsarnoktól. Íme a magyarázat, miért tűnt el olyan gyorsan. A legkésőbbi iratokon szereplő Kinizsi utca 27 lehetett az, ahol a csali kerékpárt a lopás után elrejtette. A cellainformációk ugyanis erre a környékre mutattak. A másik két házat is felkerestük, ahol több lakó is emlékezett Papra, és megerősítették, hogy gyakran látták őt, mindig más kerékpárral hazatérni.
Néhány nappal később arra járva végül a kocsiban találtuk a tolvajt, csak hogy erről már nem tudunk felvételeket mutatni, mert kameránkat a rendőrség lefoglalta. Amikor a tolvaj meghallotta ugyanis, hogy a rendőröknek telefonálunk, kimászott a kocsiból és megpróbált elmenekülni. Dulakodni kezdett csapatunk 2 tagjával, akik földre vitték őt, és ennek során könnyebben megsérült. A helyszínre érkező rendőrök ugyan előállították Pap Jánost, de vele a tolvajkergetők 3 tagját is, mert szerintük csoportos garázdaság bűntettét követték el. A csöves ugyanis azt hazudta, hogy minden ok nélkül rátámadtak és összerugdosták. Erre az állításra alapozva, amit sem a biztonsági kamerák felvételei, sem a tolvaj könnyű sérülései nem támasztottak alá, másnap 72 órára őrizetbe vették őket. A Gyorskocsi utcai rendőrségi fogdában a legaljasabb módszerekkel próbálták megtörni a csapat egyik tapasztalatlan 19 éves tagját, hogy tegyen terhelővallomást a többiekre. Megtagadták tőle az ügyvédet, és azzal fenyegették, hogy a karácsonyt már börtönben tölti. Pedig a srác valójában nem is vett részt a tulakodásban. Bűne az volt, hogy mentőt hívott a jajveszékelő tolvajhoz, és még vizet is hozott neki. A bizonyítékok további teljes hiánya ellenére a 3 előállított tolvajkergető közül 2-t a bűnismétlés veszélyére hivatkozva házi őrizetbe helyeztek. Nem hagyhatják el otthonukat, és naponta többször ellenőrzik őket. A tolvajkergetők 1,5 éves működésük során 22 tolvajt és orgazdát adtak rendőrkézre, de közülük senkivel sem bántak így. Csak 3-at vettek őrizetbe, és mostanra már valamennyien szabadlábon vannak. Az ő esetükben úgy látszik, nem állt fenn a bűnismétlés veszélye. Egyiküket sem helyezték nyomás alá, hogy beismerő vallomást csikarjanak ki, sőt, többet is a nyilvánvaló bizonyítékok ellenére hagytak futni. Sorozatunknak így 2 végszava is lett. Az egyik, hogy minden tolvajt utol lehet érni. Legyen bármilyen ügyes, gyors és trükkös, akkor sem marad örökké titok a kiléte. A rendőrség elől el lehet bújni, de a tolvajkergetők elől sokkal nehezebb. És ezt most már nem csak a Spybike-nak köszönhetjük, hanem nektek is, kedves nézők, akik feltettétek nekünk a pontot az i-re. Köszönjük. A másik végszó pedig ez. Aki a rendőrségnek segíteni akar, ne várjon sok jó indulatot cserébe. Mi azonban nem adjuk fel. Ha ti is úgy akarjátok, 2013-ban is lesz tolvajkergetők sorozat. Kedves nézőink! Sorozatunk ugyan véget ért ezzel a 15. epizóddal, de ha ti is segítetek, lesz újabb sorozat 2013-ban. Szeretnénk a tolvajkergetők tevékenységét országossá bővíteni, ezért létrehoztunk egy civil szervezetet, a Kerékpáros Közbiztonságért Egyesületet. Ennek bejegyzése sajnos nem fejeződött be a sorozat végéig, pedig nagyon szerettük volna most elmondani, hogy már is várjuk a jelentkezéseket. Január végére várható, hogy elhárulnak a bürokratikus akadályok, és akkor kezdhetjük meg a tevékenységünket. Több száz levelet kaptunk ugyanis tőletek, amelyekben az ország minden pontjáról jelentkeztetek, hogy szeretnétek részt venni tolvajkergető akciókban. Számos rendőr, polgárőr és más hasonló szakember is volt köztetek. Tervünk az, hogy a jelentkezőkből országszerte tolvajkergető csoportokat alakítunk, akik a helyi rendőrséggel együttműködésben a helyi önkormányzatok és szponzorok támogatásával folytatják azt, amit mi Pesten elkezdtünk. Biztosak vagyunk benne, hogy rövid idő alatt jelentősen vissza tudnánk szorítani a kerékpárlopásokat az ország egész területén, lebuktatva az elkövetőket. Ezt a mi pesti tapasztalataink igazolják, hiszen bebizonyosodott, hogy a fővárosban sincs olyan sok kerékpártolvaj, csak nagyon aktívak, folyamatosan járják a várost, és ezért tűnnek el 100 számra a kerékpárok. Azokon a helyeken, ahol sikeres akciókat hajtottunk végre, érezhetően csökkentek a kerékpárlopások, például a Corvinus Egyetemnél, ahol szeptemberben jártunk, azóta mindössze 1 esetben jelentettek az egyetem biztonsági szolgálatának kerékpárlopást, holott korábban a heti 2-3 alkalom sem volt ritka. Kérjük, hogy támogassátok a Kerékpáros Közbiztonságért Egyesületet. A célunk, hogy egy olyan országos szervezet jöjjön létre, amely egyrészt összefogja az országszerte működő csoportok tevékenységét, lehetővé teszi köztük a tapasztalatcserét, ellátja őket felszereléssel és hátteret biztosít számukra, másrészt szeretnénk pályázatokon indulni, önkormányzati és szponzori forrásokat szerezni, de ahhoz, hogy elindulhassunk, szükség van a ti támogatásotokra is. Nem kell olyan komoly, hatalmas pénzösszegekre gondolni, hiszen ahhoz, hogy a tolvajkergetők profi felszereléshez, például autóhoz, rádiókhoz jussanak, és a kerékpártolvajokon kívül elkezdhessük például a robogó tolvajok vagy az autófeltörők üldözését, körülbelül 2 millió forintra van szükség.
Költségekre évi 5-6 millió forint kellene, ez nagyjából annyi, amennyiből egy közepesen eleresztett polgárőr szervezet gazdálkodik. Ha szeretnétek, hogy létrejöjjön ez az országos hálózat, és elkészüljen a Tolvajkergetők című filmsorozat következő évadja, kérjük, küldjetek nekünk adományokat. Több mint 100 000-en néztétek meg a filmjeinket, ha csak minden 10. nézőn küld nekünk 2000 forintot, abból már évekig tudunk működni, és nem csak második, de akár harmadik vagy negyedik évad is készülhet a sorozatból. Mivel egyesületünk bejegyzése felvétel készítése idején még nem fejeződött be, így bankszámlát sem tudtunk nyitni, ezért egyelőre csak az én saját bankszámlámra lehet utalni, erre a bankszámlaszámra. Kérjük, hogy az átutalás közleményébe írjátok oda Tolvajkergetők. A beérkezett összeget az Egyesület megalakulása után át fogom utalni az Egyesület bankszámlájára, és a tolvajkergetők.hu oldalon egy tételes elszámolást fogunk közölni. Itt egyébként is nyomon lehet majd követni az Egyesület életével kapcsolatos eseményeket és akcióinkat, és itt lehet majd megnézni az új filmeket is, ha majd elkészülnek. Aki tolvajkergetőnek szeretne jelentkezni, vagy más módon szeretné segíteni a tevékenységünket, kérjük, hogy regisztrálja magát ezen a weboldalon, azok az újságírók is itt regisztráljanak, akik a jövőben kapcsolatban szeretnének lenni velünk. Akik ezt a filmet 2013 márciusában vagy később nézik meg, akkor azok előbb nézzék meg a tolvajkergetők.hu-t, mert addigra valószínűleg már lesz az Egyesületnek saját bankszámlája, és a jelentkezés módja is más lesz. 2011. szeptemberétől 2012. decemberéig 22 tolvajt és orgazdát füleltünk le, többüket nem is egy alkalommal. Ez azt jelenti, hogy egy bűnöző elfogására körülbelül 12 000 forintot fordítottunk, hiszen a teljes sorozat forgatási költsége mintegy 300 000 forint volt. Ez hatékonyabb, mint bármely nyomozó hatóság munkája. Ráadásul ti is nyomon követhettétek a tolvajkergetők tevékenységét a filmek által. Szeretnénk ezt a tevékenységet idén is folytatni. Köszönjük, hogy megnéztétek a sorozatunkat, és reméljük, hogy 2013-ban visszatérhetünk.